Nos, akkor csináltam egy kétszintes játékot. Ugye ebből a már bemutatott tutoriál pályákból pár apró változtatás, például éjszakai módba raktam. Ezt úgy lehet megtenni, hogy bemegyek a környezeti hatásokba, az egyéni égboltot választom, és itt lehet állítani a dolgokat, plusz a intenzitását a fényerőnek, hol álljon a nap. Ezeket tudom állítani, hogy sötétebb vagy világosabb legyen. Van éjszakai nappali üzemmód is, azt arról majd egy későbbi videóba fogok beszélni, hogy azt úgy tudjuk használni. Feladatok az lesznek, hogy el kell menni és össze kell szedni dolgokat, célszerűen helikopterrel, mert hogy messze vannak. Raktam épületeket, az épületek nincsenek berendezve, csak a holmik vannak benne, amit össze kell szedni, egy-két világítást, ugye, hogy azért a helyeket megtaláljuk a sötétbe. Az elején zseblámpát kell összeszedni, összesen 4 tárgyat kell megkeresnünk ahhoz, hogy tovább lépjünk a következő szintre. A következő szint pedig mutatom, mi lesz. Gyakorlatilag ezt kell használnunk, amit én már próbálgattam, meg gyakorolgattam. Nem minden funkcióját kell használni, amit eddig bemutattam, de lehet. Ki lehet azokat is próbálni. Az irányt, hogy merre kellene menni, azokat kijelöltem ilyen táblákkal, mert nagyon könnyű eltévedni. Ennyi segítséget adtam. Azt az űrhajót kell megtalálni. A radar segíteni fog benne valamelyest. A storyboard az így néz ki jelenleg, csináltattam az AI-jal egy videót, abból szedtem ki egy képet. Ez a rövid videóval fog indulni, és képkocka benne lesz. Ezt tettem, nem bonyolítottam, nem változtattam nagyon a dolgokon, háttérképet raktam be, ugye a hudunk az megmaradt, és ebből fogok most egy önálló játékot csinálni. Az egészet lehet önálló módba tesztelni, hogyha ezt bepipálom, akkor az összes pályát tesztelés az úgy lesz, mint hogyha a játékba lépnénk be. De én most egy ténylegesen önálló játékot fogok elmenteni. Megjön nekünk itt az írás, ez hogy nyissa meg a könyvtárat, miután elmentette a játékot, és zárja be, ez nem. Kijelölöm, hogy hova menjen, hova kerüljön. Ezt a könyvtárat választom, ide fogom elkészíteni a kész játékot. Ez tart egy ideig, úgyhogy kis várakozás. Nos, meg vagyunk a dolgokkal, ezt most lerakom. És nekem ide mentette ugye a tutorial könyvtárba a játékot. Nézzük meg, hogy elindul-e. Ja, csukjam be. Jó van, te kedvedér. Nem tettem hozzá zenét, de lehet hozzá zenét tenni, és be lehet állítani, hogy másfajta ikonja legyen. Nem kell, hogy az eredeti saját ikon legyen, lehet egy egyéni ikont is gyárthatunk hozzá lehet illeszteni a storyboardba. Leírja, hogy amikor a játékban vagy, nyom meg az escape gombot, hogy a beállításokhoz oda jussál. Elindul a kis videó, és elindul a játék. És innentől kezdve pedig kilépek, még annyit megnézed, hogy a escape lenyomásával jönnek a beállítások, grafikai beállítások. És kilépek. Ezt fel fogom tölteni a megára, és onnan le lehet majd tölteni, és bárki kipróbálhatja, ha szeretné, amit én itt összehoztam. De hát ez még ugye így nagyon kevés, mert be lehet ezt csomagolgatni, meg továbbadni, mert ugye rengeteg sok kis apró fájl van benne, például itt vannak a Entity bankos dolgaink, amiket
csináltam. Én ezt egy telepítősre szoktam meg elkészíteni. Van itt nekem ez a telepítést készítő program, tehát elindítom a telepítést készítő programot. Már beírtam dolgokat, de tulajdonképpen igazán az asszisztenst kell elindítani, és ami a kimenetbe beállítjuk, hogy hova akarjuk rakni, mi legyen a telepítő fájlnak a neve, nem szükséges rendszergazdai jog és önkicsomagoló legyen, és a kötet méretét meg a kötet fájlnév sablont kell beállítani. Az általános részben szintén az alkalmazás nevet meg lehet adni, weboldalnak a címét, nyelveket beállítani, telepítő fájlok, ugye a forrásmappát meg kell jelölnünk rajta, párbeszédablakon beállítjuk a telepítési utat, hogy mi legyen majd, amikor telepítjük, hogy lehet-e módosítani közben, elérési út, mentése, frissítésekhez, parancsikonokat adhatunk hozzá, regisztrálit lehet hozzáadni, eltávolítót. Ez egy ingyenes verzió, tulajdonképpen itt mindent nem lehet megcsinálni, most nem tudom hirtelen, hogy mi az, amit lehet és mi az, amit nem. És amikor megvonjuk, akkor a telepítő létrehozására kattintva elindítjuk. Na, elvileg megcsinálta. Nem volt egyszerű, elég sok időbe beletelt, de kész van. 2, illetve 3 fájl van a indító, egy második, meg egy harmadik. Ebből áll ez a telepítő. Igazság szerint úgy működik, hogyha elindítom, és elindítja a telepítést. Ki milyen nyelven akarja meg, mi van beállítva, ugye. Ugye, itt ezt a mappát fogja alapból beállítani. És itt megint tartok egy kis szünetet. És meg vagyok, meg is keresem mindjárt. Címekhajtó, játékok, tutoriál, minden indítható. Fájlok. Amit még el szeretnék mondani, hogy amikor a Game Guru Max elkészíti az önálló fájlt, ugye azok fognak átkerülni, amiket mi használunk. De mondjuk, hogyha benézünk a script bankba, és ha megnézzük ezeket a fájlokat, akkor nem tudjuk megtekinteni, hogy mi van benne. És ez ugyanez vonatkozik az entity-kre is. Tehát ha megnézzünk egy saját magunk által létrehozott dolgot, mondjuk egy ilyen FP-et, ez is csak ez lesz. Tehát úgymond titkosítja a fájlokat, amikor elkészíti az önálló fájlt, hogy ne tudják mások, akik esetleg a játékot letöltik, vagy megszerzik, vagy bármi, azokat az eszközöket felhasználni, amit mondjuk a felhasználó elkészített. Nagyjából ennyi lenne az egész. Ja, még azt szeretném hozzáfűzni, hogyha itt bemegyünk a gépházba, megnézzük az alkalmazásokat, telepített alkalmazásokat. Itt a T betűnél valahol meg fogjuk találni a tutoriálunkat. És el lehet távolítani, nagyjából ennyi.